Ott is vannak ilyen helyek. Itt vagyunk Londonban az SXR Film Fesztiválon, Edina talált egy jó programot, ami arról szólt, hogy idegenvezetővel meg lehet nézni Shoreditch környékét. Rengeteg street art képet láttunk, festményt láttunk, sőt ilyen matricázást, meg egy csomó mindent, amiről majd fogunk beszélni, illetve arról is hírhett ez a környék, hogy itt követte a gyilkosságokat hasfelmetszőcsök. Edina, meg tudod mondani, mi van itt fölött? Azt kell róla tudni, hogy ez Banksynek egyik korai műve. Az a címe, hogy Ride or Die. Annak idején volt az elején a szélvédőn a halál, ugye, hiszen Ride or Die. Nem tudni, hogy hogyan és miért került ennek a konténernek a tetejére, de az a lényeg, hogy Banksyt annyira utálják errefelé, hogy tönkretették az autót, aztán húztak rá egy ilyen plexiüveget, hogy ne tegyék tönkre az autót, de aztán a plexiüveget is tönkretették, hogy tönkre tudják tenni az autót. Viszont itt az autó fölött, ha elnézek, látok egy penit evő szörnyet, vagy valamit. Mi az? Ronzónak az alkotása. Ez a Credit Crunch Monster. Angliában a 2008-as pénzügyi válságnak a kvázi ilyen szimbóluma lett az a szörny. Edina, a jobb vállad fölött látszik egy H betű, az micsoda? A Hedge nevű művésznek a alkotása. Az a lényege, hogy nagyon sok helyre felfújja ezt a H betűt, vagy azt, hogy Hedge. Egyre több helyen lehet, nem csak Londonban, nem csak Angliában, hanem most már egész Európában H betűket látni, úgyhogy ha valaki H betűt lát, az Hedge-nek az alkotása. Edina, el tudod nekem mondani, hogy mit művelsz, mi ez a lábadon? Ez kérlek szépen, ez egy Brock Martens. Az a broccoli. Too tight. Yeah, a little bit small, but it's okay. Egy broccoli Martens, Dr. Brock Martens. Ő az a művész, aki arra tette fel az életét, hogy a brokkolit fogja népszerűsíteni. Szakács volt, séf volt, a Savoyban Michelin csillagos, megunta az egészet, és aztán kitalálta, hogy ő brokkoli művész lesz, és ennek érdekében minden nap elment a Tesco-ba, vett egy brokkolit, kettévágta, lefújta sprével, és kitűzte itt az utca falaira. Csak egy idő után egy ilyen kihívás lett, hogy akik részegen mennek hazafelé, azok leeszik a brokkolit a falról, és amiatt 9-en kötöttek ki a kórházban. Néhányan majdnem meghaltak, ezért így az NHS, a helyi egészségügyi szolgálat értesítette a környéket, vagy így az önkormányzatot, hogy beszéljenek már vele, hogy ezt így inkább fejezze be. De ő nem fejezte be, hanem inkább csinált egy ilyen, elkezdte fröccsönteni a brokkolit, és egyik nap továbbra is ugye így kiragosgatta, kifestette meg, nem tudom, és egyik nap bejött egy csapat kínai lány, akik azt mondták, hogy elhagyták egymást, de hogy a brokkoliknak hála tudták, hogy hol vannak, és úgy megtalálták újra egymást, és ezért szeretnének hazavinni. Ő mondta, hogy a street art lényege az, hogy nem viszed haza, hanem az, hogy ott van az utcán, de ők elkezdtek egyszerre sírni, ami miatt így megenyhült, és elment az IKEA-ba, néhányat bekeretezett, és aztán egy hét leforgása alatt több ezer megrendelése lett, és híres lett, és azóta ő a brokkoli ember, és például martenseket is csinál. Látod azokat a szörnyeket? Igen, látom. 1, 2, 3 butterfly művei, és az a különlegességük, hogy mindegyik krétával készül, és mindig politikusokból csinál, de tehát, hogy nem foglalást, minden oldalról az ilyen kicsit ellentmondásosabb politikusokat egyszerűen elkezd ilyen szörnybohócként ábrázolni. Edina, nekem nagyon ismerős ez a stílus, hol láthattam?
az íróasztaloddal szemben a szerkesztőségben, ugyanis ugyanettől az alkotótól, Fedcap-től van nálam az íróasztalon felett kitéve egy alkotás. Abból az időből, amikor a Fedcap és a Samsung az S22 Ultra telefonjának volt egy ilyen együttműködése, és annak az egyik alkotását láthatod ott a fejem fölött. A matricás falak azok, mint mondtam, elég sokszor politikai üzenettel vannak tele, de amit itt látunk, ez a kvázi pálcika emberek, ez Shoreditch egyik leglátványosabb vagy legjellegzetesebb street artja. Azt szimbolizálja, hogy a szeretet mindig nyer, az emberek együtt élnek és boldogok együtt. És ez igazából Shoreditchnek is a lényege, egy nagy kulturális olvasztótégely, ahol nagyon sok nemzetség él együtt, és élt együtt a történelem során. Elérkeztünk a túránk végéhez, ahol horror sztorikat fog Edina mesélni. Igen, igazából két olyan helyszínünk van még, ami állítólag nagyobb veszélyes. Az egyik ez a templom, ami alapvetően nem úgy gondolna az ember, hogy egy veszélyes műfaj, de a helyiek sokáig úgy tartották, hogy ez a Christ Church nevű hely, ez igazándiból a pokol temploma, és amikor építették, akkor egy portált nyitottak a pokolba, mert hogy annyira rossz volt ez a környék, és annyi borzalom történt errefelé, hogy ez a templom bizonyára a pokol temploma. A másik vele szemben, tehát hogy azért volt igazság abban, hogy nagyon sok rossz dolog történt. Ez a kocsma, a The Ten Bells, aminek az a különlegessége, hogy hasfelmetsző Jack összes áldozata itt ivott, mielőtt meghalt, illetve nagyon sokan a gyanúsítottak közül is ide jártak, tehát ez egy akkoriban is, valószínűleg most is egy ilyen menő hely volt. De ami ennél is érdekesebb, hogy azt mondta a túravezetőnk tegnap, hogy ez egy kísértet járt a hely olyannyira, hogy hozott már ide csoportokat. Volt olyan, amikor kifejezetten emiatt jött az Egyesült Államokból egy szellemlátó, általában nagyon híres szellemlátó, bár nem tudom, mitől híres egy szellemlátó, gondolom, hogy több szellemet lát, mint a többi, mindegy. Szóval, hogy ide jött egy szellemlátó, és azt mondta, hogy ez egy nagyon rossz energiájú hely, és nagyon sok borzalom történt itt, úgyhogy bementek, már maga a kocsma is nagyon szellemjárt, és hogy folyamatosan megtörténik az, hogy csak így poharak így felrobbannak, mert hogy szellemek vannak, úgyhogy most beülünk egy sörre, és megnézzük, hogy hány pohár robban fel. Még csak másfél perce vagyunk itt, de már is kiraboltak minket. 14 fontot fizettünk 2 sörért. Most már nagyjából egy ilyen negyed órája itt vagyunk. Hogy tetszik a hely? Hát egy régi angol kocsma. Semmi különleges nincs benne így, ahogy bejössz. Millió ilyen van Angliában. Nem érzem a szellemeket. Tök szép a belső tere, nekem nagyon tetszenek ezek a cseppék. Ilyen nagyon fura megoldásra tapétát raktak a plafonra, ami néhány helyen jön le. Bizonyára a szellemek szedték le, mert annyira ronda, hogy ha szellem lennék, én is leszedném. De itt szerintem amúgy egy ilyen kis kedves kocsmának tűnik, én nem érzem ezt a folytogató, meg nem tudom, kísértet járt a légkört. A szék az mozog, de azt nem gondolom, hogy így a kísértet járt a helynek a bizonyítéka. Az asztal is mozog, de azt is így viszonylag több helyen szoktuk ezt tapasztalni. Na, ígyunk!
Jó, akkor várjunk még egy kicsit, hogy felrobban a poharunk. Na jó, szerintem nem lesz itt semmi, menjünk.